Sziasztok! Na, elérkeztünk a 6. évadhoz, amit megmondom őszintén nagyon nem vártam, és szerintem sokan vagytok ezzel így, mivel ez Jézusnak a keresztre feszítéséről fog szólni. Az 5. évad ott ért véget, hogy Júdás egy csókkal elárulja Jézust, és most a 6. évad onnan fog folytatódni egészen Jézusnak a kereszthaláláig. Na és ebből most megjelent egy rövid előzetes, úgy, mint tavaly az 5. évadnál először egy teasert kaptunk, ami egy rövidebb előzetesnek felel meg, egy ilyen 1,5 perces, és később érkezett meg az úgynevezett trailer, ami meg a rendes, hivatalos, hosszabb változatú előzetes lesz, ami ilyen 3 perc körülbelül. És mivel tavaly is volt, meg minden évben eddig, idén is szerettem volna csinálni egy reakció videót, majd többen leszünk, csak úgy, mint tavaly. Nagyon kíváncsi vagyok, de megmondom őszintén, hogy erről szintén csak úgy, mint az évadot nem várom annyira, mert tartok tőle, ugyanúgy reakció videót is olyan szívesen csinálok. De mivel szeretek videózni, és ez egy hagyomány már itt a csatornán, ezért csinálok. És amit tudni kell a 6. évadról, hogy az Amazon Prime streaming szolgáltatón ott elő kell fizetni, de egyébként nagyon olcsó, ott fog megjelenni, előre láthatólag még csak angolul, meg így a főbb nyelveken, például spanyol, olasz, német, de a magyar szinkronos is kész lesz már addigra, de nem tudom, hogy az mikor fog utána megjelenni. Most valószínű már nem kell olyan sokat várni, mint tavaly, szerintem utána nem sokkal meg fog jelenni, illetve a The Chosen appen is elérhető lesz majd, de először csak november 15-től lesz a Prime-on elérhető, akinek van Prime streaming szolgáltatója, vagy elő szeretne fizetni, az már november 15-től és tud angolul, meg tudja nézni. De majd arról is tájékoztatunk mindenkit, hogy mikor jön a szinkronos változat és az appos megjelenés, meg abban lesz rendhagyó ez az évad, hogy nem 8 különálló epizód lesz, hanem csak 6, és a 7.-8. epizód az egy mozifilmé lesz alakítva, tehát az egy rendes film lesz, konkrétan az már Jézus keresztre feszítéséről fog szólni, a mozikban fog menni. Azt nem tudom, hogy a magyarországi, és ezen belül természetesen elsődlegesen a budapesti mozikban fog-e menni, jó lenne, szurkoljatok, de nem biztos. Viszont akkor is láthatjuk, ez húsvét körül fog majd megjelenni, olyan március, tehát ez egy külön megjelenés lesz. De nem tudom, hogy a Prime-on akár már elérhető lesz ez is, ez majd kiderül. Na de, ennyit róla, és akkor most nézzük. Na már itt is vagyok, nagyon izgulok. Mindjárt kezdődik. Készen álltok? Tudom. Na sziasztok, most néztük meg a 6. évadnak a legújabb trélerét. Mit gondolsz, Bence? Sziasztok! Szembesülni azzal, ami ránk vár a 6. évadban, miután Jézussal ennyi időt együtt töltöttünk, ennyi élethelyzetben megtapasztaltuk őt. Sziasztok! Claudia vagyok, és most megosztom a gondolataimat a Chosen 6. évadának frissen kikerült CAD csinálójáról. Mert azért tettem idézője alatt, mert a CAD csináló, de ugye a 6. évadat illetően inkább nekem elvette az életkedvemet, mint hogy meghozta volna. Sziasztok!
Tekla vagyok. Először is ez az évad sokkal fájdalmasabb és drámaibb lesz, mint az előzőek. A véleményem az, amire igazából számítottam, hogy hát ez még csak 1,5 perc, de már ebből a kis bekukkantásból, betekintésből is érzed azt, hogy ez nem lesz egy könnyű évad. Sziasztok! Megdöbbentő amúgy látni így nem csak a szereplőket, de hogyha oda gondoljuk így a valóságot, hogy magát Jézust, az apostolokat, Jézus anyját, Máriát, azért úgy szívszorító maga a látvány. De pont a felvétel előtt beszéltük, hogy szükséges ez az évad is, hiszen nem skippelhetjük és nem hagyhatjuk ki csak azért, mert akár a kedvenc karakterünk, akár maga Jézus egy ilyen mondhatni visszaemlékezés a sorozat Jézus életére vonatkozóan, és szenvedés nélkül, kereszthalál nélkül nincs feltámadás. Igen. Tehát ez szükséges. Sok területre hatott az életünkben, az én személyes életemben is. Láttuk őt gyógyítani, hogy hogyan kapcsolódott az embertársaival, mindenki, aki őt ott körülvette, nem csak a sorozatban, hanem amiket még így elképzelünk. És jó ezeket látni, nagyon jó ezeket megtapasztalni, a lényeg és a győzelem az viszont nincsen kereszt nélkül. Ez nem egy vidám topik. Ami rögtön megragadta a figyelmemet, az az, hogy látszik, és mivel a Bibliát csak olvassuk, nem tudjuk elképzelni, hogy mi mehettek keresztül, mint a tanítványok, mint Pilátus, mint az ottani emberek. Mert olvassuk, hogy például Pilátus, mit tudom én, nézzem, megmosta a kezét, és akkor ezzel lezárta a dolgot. De itt láthatjuk rajta a feszültséget. Láthatjuk rajta, hogy vívódik, hogy hogyan döntsön. Láthatjuk, hogy mennyire megretten az ugolódó tömeg láttál, amikor ugye szavazni kell, hogy kit engedjen el, Barabást vagy Jézust. Az előzetes eleje és a vége az nagyon erőteljes volt. Sokan már most összehasonlítják a Chosen és a Passió című filmet, hogy vajon mennyire lesz brutális az ábrázolás. Ezt én is megtettem így a fejemben, amikor néztem ezt az előzetest. A Chosen az érzelmekre hat, tehát ez Dallas is elmondta, hogy ők nagyon szeretnék azt, hogy ne a fizikai fájdalmat éljük át elsősorban, hanem Jézusnak az érzelmeit, hogy mit is érezhetett ebbe a pillanatban. És ezekből a kis bevágásokból alig van benne pár mondat, csak így Jézusnak a főbb szavai, hogy az Atya akarata legyen meg, bocsáss meg nekik, meg itt az elején nyilván, ahogy Mária sajnálja őt, és vele együtt szenved. Amikor Jézus édesanyja Mária oda megy Jézushoz, a fiához, és megszólítja őt, hát abban benne van minden fájdalom, amit egy anya érezhet. Egy édesanyának a fiáról van szó, aki nem más, mint maga a messiás. Természetesen Mária tudta, hogy a Szent Szellemtől fogantatott ez a gyermek, és tudta, hogy mi vár erre a gyermekre. Tudta, hogy egy napon neki majd el kell hordozni az emberiség bűneit, meg kell halnia. De amikor ott vagy a pillanatban, és ezt el tudom amúgy képzelni Máriánál, azért nem lehetett könnyű, hogy látja a fiát szenvedni, látja, hogy megostorozzák, töviskoszorút tesznek a fejére, vitetik vele a nehéz keresztet, és gúnyolják, csúfolják, leköbdösik. Azért ez egy komoly megterhelő pillanat lehetett. Maga a tréler, hogy így nagyon rövid, amúgy az nekem a durva, hogy nagyon rövid, és hogy mégis olyan másodpercnyi jelenetek vannak benne, amik meg viszont olyan szinten megérítik a nézőt, vagy legalábbis engem, hogy így wow, tehát itt tényleg rövid idő alatt. Milyen lesz akkor az egész évad? Kíváncsian várjuk. Egyébként velős ez az előzetes. Valahol a kereszten kezdődött el valami, ami nem fejeződik be, de muszáj, úgy gondolom, Jézus Krisztussal ilyen mélységben és ott találkoznunk. Kiki, ahogy tud a saját gondolataival, szívével és szellemben, és tudjátok, nem vagyunk egyedül ebben a világon,
mindenhol nézik ezt. Emellett 3 dolgot emelnék még ki, ami engem különösen megfogott ebbe a mini előzetesbe. Az egyik Pilátus. Egyébként én Pilátuson sokat gondolkodtam, hogy vajon ennek az embernek, mi teológián is beszéltünk róla az egyetemen, hogy vajon lehetett-e üdvössége. Nehéz erre válaszolni, viszont abban biztos vagyok, hogy utólag ő megbánta ezt. És nagyon jól bemutatják, ahogy Pilátus itt szenved, ugyanis a Biblia alapján is azt láthatjuk, hogy Pilátus azért nem volt olyan elutasító Jézus felé, meg ő nem is értette, hogy az emberek miért akarják, hogy ő legyen megfeszítve, mivel ártatlan ember volt, és ezt ő is látta. És ez a pár kis mini bevágás Pilátusról engem nagyon megrendít, és nagyon megfog, szóval, hogy erre nagyon kíváncsi leszek, hogy Pilátusnak hogyan fog a karaktere fejlődni. Nem akart zúgolódást, mert ha a nép lázad, akkor ugye Cézárt őt bünteti meg, és akkor lefokozzák, áthelyezik, stb. Nem jár jól. Nyilván fejtette a pozícióját, érthető, hogy stresszelt, plusz tisztában volt vele, hogy Jézus is mekkora hatással van az emberekre. Nem hiszem, hogy felfogta, hogy ki volt Jézus, de azt látta, hogy milyen hatást gyakorolt az emberekre, és nyilván féltette a hatalmát. És láthatjuk rajta a vívódást, a feszültséget. Jézus egyik szeme be van dagadva, ez is egy hasonló ábrázolás, valamint amikor Jézus elesik, akkor így fentről mutatja a kamera, ebben is ugye felfedeztem egy hasonlóságot, de úgy gondolom, hogy a Chosennek nincs szüksége arra, hogy a brutalitásra fókuszáljon, hiszen a nézők az évadok során már kialakítottak egyfajta kötődést a karakterekkel, és ugyanúgy, vagy talán még jobban megrendítő lesz érzelmileg. Tehát mindent elmond egyébként, amire számíthatunk majd a 7. évadban. Igen. És Jonathant idézném, aki ugye Jézus karakterét játsza, hogy csak azért, mert nekünk nehéz, ne hagyjuk magára Jézust a szenvedésben. Úgyhogy hát ez még így a nehézsége szerintem ennek az évadnak, de ugyanakkor ez is, ami úgy igazán mélységet ad neki, hogy ez tényleg megtörtént. Nem lehet azt mondani, hogy jó, hogy ez csak a sorozatnak a története. Nyilván ez csak egy sorozat, de hogy a történet az igaz, és hogy ez megtörtént Jézussal, és hogy emiatt nehéz, de emlékeztetünk kell magunkat arra, amit ő is mondta, hogy az Atya akarata legyen meg. Dallas Jenkins a rendező is mondta, és azt is mondta, hogy a Passió 10-es skálán 10-es, a Chosen pedig 10/6-os lesz a brutalitás terén. Aztán ott van ugye Júdás, a kis árulkodósunk, elkezd így törni a bűntudat, és végül ugye megteszi azt, amit ugye végül megtett. Szerintem az is benne lesz az évadban, hogy felakasztja magát. Az élete legjobb döntése az volt, amikor úgy döntött, hogy követi Jézust, a legrosszabb pedig az, amikor úgy döntött, hogy elárulja. De én nem tudom sajnálni Júdást. Én haragszom rá, mert elárulta Jézust, de ugyanakkor meg láthatjuk, hogy 5. évad végén is ott van az, hogy Jézus milyen szeretettel néz Júdásra. És annak ellenére is szereti, és engedte, hogy kövesse, hogy tudta, hogy el fogja árulni. Tehát ez a csodálatos Jézusban, hogy tudja, hogy mit tettél, vagy mit fogsz tenni, és mégis szeret, és mégis megbocsájt. Még neki is, aki konkrétan aláírta a halálos ítéletét, neki is. Emellett most már az előzetes biztossá tette azt, amit eddig gondoltam, hogy Atticus lesz biztosan szerintem, az a római katona, aki azt fogja mondani Jézus kereszthalálakor, hogy bizony ez Isten fia volt. Ezt abból gondolom, hogy itt is látjuk, ahogy gyötrődik, itt van Atticusról egy kis bevágás, és ő is sír, szóval ez is egy nagyon megrendítő pillanat. Szóval tudjuk azt, hogy Atticus nem hitt Jézusban, de ugye felkeltette az érdeklődését, figyelte. És én nem mondom, hogy szerintem az én tippem az, hogy ő lesz, aki azt mondja majd a keresztnél, hogy bizony ő valóban Isten fia volt. És ugye látunk egy képet, amint Atticus ül valahol és sír. Ugye én hallottam azt, hogy a színész a forgatás alatt tért meg, szóval ezek lehetnek őszinte könnyek is egyébként. És amit aztán beleszőttek a karakterbe. Ő az egész Chosenben
nem kifejezetten egy pozitív karaktert tölt be, mindig nyomoz, főleg Jézus után, a tanítványai után, eleinte Zelóta Simon után, meg így nem akarja a jót az embereknek, de nem is kifejezetten árt nekik, úgyhogy inkább csak jó megfigyelő, de a végén hát mégis fel fogja ismerni, hogy ő Isten fia. Ami még nagyon tetszett, az az, hogy a tanítványok is vigasztalják egymást. Mert a Bibliában szintén olvassuk, hogy hát a tanítványok elfutottak, ugye csak János maradt ott Máriával, Jézus anyjával, meg ugye Mária Magdolna volt még ott a keresztnél. Nyilván a többiek elfutottak. Most ítélkezhetünk, hogy miért futottak el, miért nem maradtak ott. De én őket is meg tudom érteni, hogy nyilván megijedtek, féltek, nem tudták, hogy mi lesz, azt hitték, hogy biztonságosabb, hogyha elmenekülnek. Így viszont láthatjuk, hogy félnek. Ugye vigasztalják egymást, és például Péter megöleli Mátét. Nekem az is nagyon tetszik, mert ugye Máté és Péter akkor ölelkeztek először, amikor ugye Péter megbocsát Máténak. És most megint ölelkezni fognak, és nekem a szívhez szóló, szívmelengető látvány. És a harmadik pedig a Máriával és a Jánossal kapcsolatos jelenet, amikor együtt itt sírnak, gyötrődnek. Fú, hát János egyébként is az egyik kedvenc karakterem, ugyanis Jézusnak a legjobb barátja volt, és azt is tudhatjuk, hogy a kereszthalálakor Jánost az édesanyjára bízta, valamint Máriát is Jánosra, tehát ő szinte már a fiává fogadta Mária, János pedig gondoskodott róla, ott volt mellette, és tudhatjuk, hogy János volt az egyetlen apostol, aki ott volt Jézus halálakor végig, és láthatjuk Máriát is, ahogy szenved. Kiemelném az előzetesnek a végét, amikor Jézus mondja, illetve Jézus hangját halljuk, hogy azt mondja, Atyám, bocsáss meg nekik. Hát ez is egy szívszaggató pillanat, nincs is ehhez mit hozzáfűzni. És nem ez lesz a vége, tehát a sztorinak nem ez a vége. Igen, mindenképp lesz folytatás, úgyhogy azt meg talán ez az évad meg fogja alapozni, hogy még jobban tudjuk várni a következő évadot. Igen, biztos vagyok benne, hogy csodálatos lesz a 6. évad is, és hogy olyan is lesz benne, amire nem számítunk, úgyhogy én mindenkit buzdítok, hogy nézzük közösen, sírjunk közösen, és várjuk a feltámadást közösen. Én csak azt tudom bátorításul mondani, hogy valahol mi is a legmélyebb pontjainkon találkozunk úgy igazán Krisztussal, olyan helyeken, amiket nem mutatunk meg így másoknak, még lehet legjobb barátainknak sem, de ha oda beengedjük Jézust, az szerintem egy összehasonlíthatatlanul más dimenzió, mint amikor így örömben vagyunk vele együtt. Az egy másik helyzet. De én várom veletek együtt, vágyakozom az új részekre, és ez a 1,5 perc, ez betekintést ad arról, hogy mi vár ránk, hogy miken vannak túl, mert már ugye a feltámadást forgatják Utahban, és most jelenleg Texasban. Szóval nagyon megrendítő, és hát nem tudom még, hogy fogom végignézni, de addig is lelkileg készüljetek. Ugye az eddigi évadokat én mindig nagyon vártam, mert mindig szőttek bele valami olyan jó humort, amin napokig tudtam nevetni, ha felidéztem, meg most is, ha visszanézem, most is tudok rajta nevetni. Most meg ez ilyen szomorú hangulatú évad. Jó, kell ez is, mert nyilván bemutatja Jézus életét, szolgálatát, halálát, feltámadását. Nyilván, tehát kell ez is, mert ez is a sztori része. De hát nem tudom, tehát nem tudom, hogy lelkileg készen állok-e arra, hogy lássam ezt az évadot. Mindenkinek szüksége lesz zsebkendőre, akár már az előzetes megtekintése során is, de az epizódok alatt biztosan. De aztán örülhetünk, mert tudjuk, hogy a történetnek nem itt van vége. Örülök, hogy ezen közösen és együtt mehetünk keresztül, Kiki megélve a saját életében. Úgyhogy nézzünk rá, nézzünk fel, nézzünk oda, és lássuk meg Jézust, mert őt látni kell. Tényleg bemutatja azt, hogy milyen az, amikor Jézus a legjobb barátod. Tényleg. És nekem ez nagyon-nagyon tetszik, és nagyon-nagyon sok adott ez a sorozat. Én rengeteget nyertem vele. Igen, úgyhogy igazából imádsággal várjuk ezt az évadot is, a november 15-ét. Szülinapodon. Úgyhogy nekem ajándék lesz. Sziasztok! Sziasztok! November 15 Prime Video, és reméljük, hogy utána nem sokkal az appon, valamint magyar
szinkronnal is meg fog jelenni. Úgyhogy kitartás mindenkinek, készüljünk! Sziasztok!